Sziasztok! Varga Tamás vagyok az itfresh.hu-ról, előttem pedig még mindig a Gigabyte G-Smart Simba SX1-es Dual SIM-es, aktív SIM-es, idézőjelben aktív SIM-es két antennás telefonkészülék, és akkor most egy kicsit bekapcsoljuk. Most töltöttem nemrég, mert elég sokat nyomkodtam. Valójában ugye minden videónkhoz tartozik általában egy cikk, a cikkben nézhetitek meg az Antutu teszt eredményeit, ugye de nem mindig mérvadó egy Antutu vagy egy Quadrant benchmark teszt telefonok esetében, mert előfordulhat az, hogy hiába látsz egy jó teszteredményt, hogyha hibás a készülék, akkor nem feltétlen a tesztek alapján működik. De mondom, ez az Adreno 305-ös, meg ez a Qualcomm MSM 8930-as dual-core processzor egész jól muzsikál együtt, elég szép teljesítménye van. És akkor láthatjuk, én itt már módosítottam, szóval defaultban nem így fog kinézni. Egy kicsit úgy állítom a kamerát, hogy ti is jobban lássátok a dolgokat. Defaultban nem így fog kinézni a gyári rendszered. Én már pár beállítást eszközöltem rajta. Valójában, hogyha visszakapcsolom, akkor láthatjátok, hogy valójában van egy Vodafonos és egy Telenoros SIM kártyánk most a telefonban, és ha elhúzom, el kell mondanom, hogy az Android operációs rendszer, amiről még nem beszéltem nektek, ez egy 4.2.2-es Android fut ezen a készüléken, teljesen szuperül, semmilyen problémával nem ütköztem, és ugye még hozzáteszem erre a Gigabyte készülékre, a G-Smart Simba SX1-re is 2 év garanciát ad a gyártó, úgyhogy semmilyen gond nem volt. Itt láthatjuk ugye a Back, a Home és a menügombot. Ugye, hogyha belemegyünk az Androidba, beállításokon belül, itt a megjelenésnél ugye defaultba, hogyha belemegyünk a betűméretbe, itt normálon van a betűméret, de én ezt átállítottam kicsire, mert én kicsi jobban szeretem 5 szóos kijelző használni, és hogyha ezzel meg vagyunk, akkor lemegyek ugye a telefonról részhez, és itt láthatom, hogy az Android verziója az 4.2.2 Jelly Bean. Mondom, valójában nagyon gördülékenyen fut a rendszer, hibába egyáltalán nem ütköztem. Annyi van, ugye, hogyha, aminek nagyon örülök, amit a cikkben is megemlítek, hogy van egy kisegítő lehetőségek ugye a telefonunkban, és itt a kisegítő lehetőségekben láthatunk egy fast boot opciót, szóval gyorsabban bootolhat a telefon, hogyha akarjuk. Van egy headset kalibrációs lehetőség, és van egy proximity szenzor lehetőség, kalibrálási lehetőség, aminek én nagyon örültem, mert azért jó, hogyha van androidos telefonban ilyesmi, hogyha esetleg valami olyan hibába ütközünk. Emellett ugye, hogyha a telefonról menübe bejövünk, és a build számot itt elkezdjük nyomogatni, akkor látjuk, hogy nincs rá szükségünk, mert fejlesztő. Ez annyit takar, hogyha te elkezdesz nyomogatni, és azt mondja, hogy mostantól fejlesztő, és visszajössz, akkor meg fog jelenni itt a beállítások menüpontban egy fejlesztői lehetőségek, amiben, hogyha belejövünk, akkor itt láthatunk USB hibakeresés opciót, SD kártya védett tétele opciót, stb. Egyéb ilyen plusz opciókat a rendszeren, amivel lehet úgymond szórakozni, és hogyha még megnézzük, akkor valójában ugye van egy multi-SIM settings, beállítások, amiben, hogyha belejövünk, akkor itt láthatjuk a SIM1, SIM2-t, ugye nálam most a SIM1 az a Vodafonos kártya, a SIM2-es pedig a Telenoros kártya. Most a SIM1-nél nem is nagyon van térerőm, de hogyha belejövök a SIM1-be, akkor láthatjuk, hogy itt van egy mobil network beállítások, csak 2G, de ugye nem 2G, hálózati mód, mobil szolgáltatók, ugye itt láthatjuk, hogy milyen hálózati módot állíthatok be a SIM-emhez, ugye az egyes SIM-hez, és láthatjuk a hozzáférési pontok neveit, ugye, hogy Vodafone előfizetés, Vodafone internet. A SIM2 esetében, hogyha átjövök, ugye ott láthatjuk, hogy csak GSM. Itt, ha bejövök a mobil network beállításokba, akkor itt láthatjuk, hogy csak 2G hálózatok használata, spórol az energiával, ki is van pipálva, nem is állíthatok rajta semmit. Úgyhogy nagyjából ennyi lenne ez a multi-SIM settings beállítás. Ami még jó, ugye beszéltünk arról, hogy maga a telefonnak a beszélgetés ideje az 2,5 óra, a készenléti idő az meg 150 óra. Valójában erre a Gigabyte csinált egy G-Smart Saving alkalmazást itt a beállításokon belül. Itt valójában ez a Smart Saving beállítás, ugye itt egyéb funkciókat tudunk, ugye reset funkció, adathasználat, zárja be a foglalt alkalmazásokat, szóval
Szóval ez egy nagyon jó kis ötlet arra, hogy ezt a 2,5 órás beszélgetési időt esetleg megnöveljük, vagy az üzemidejét a telefonnak, és ami ugye gyakran csak a főzött romoknál elérhető, van egy CPU limiter beépítve ebbe a Smart Saving alkalmazásba. Itt a CPU limiterbe beállíthatom, hogy milyen órajelen menjen maximum a telefon. Gyárilag ez egy 1 GHz-es órajelen van, azt hiszem, mikor először bekapcsoljuk a készüléket, de ezt föl lehet venni a maximálisra 1,4 GHz-re. És akkor, hogyha akarjuk használni a CPU módot, akkor a CPU limiterhez berakjuk a pipát. Valójában ennyi lenne ez a dolog. Van még egy másik, egy ilyen, ugye amit mondtam, ez a Smart Saving volt, és van egy Smart Reset programocska, amit még kaptunk, amúgy említésre méltó, itt Reset Contacts Data, Reset Application Data, az applikációk és a kontaktokat tudjuk itt resetelni, egy ilyen kis gyors rezettel. Valójában minden más funkció a szokásos Android funkció, szóval és teljes ugye 4.2.2-es Jelly Bean, amit kínál a számunkra, plusz az egyéb Google alkalmazások, ez mind rendben van. Ami még egy nagyon jó dolog, ez a Concall navigátor, ami annyit akar, hogy csoportokat hozhatok létre, vagy esetleg konferenciahívásokat indíthatok, vagy esetleg hívásba kapcsolhatok másokat. Ez egy nagyon jó ötlet, ha bár tesztelni nem teszteltem még, de majd mindjárt fogok egy kis rövid bemutatót vele tartani, remélhetőleg. Úgyhogy ennyi lenne maga a G-Smart Simba SX1. Teljesen jó kis készülék, kézre áll, 5 szolos, HD felbontás, 1 GB RAM, 4 GB belső tárhely, 32 GB-val bővíthető, szép a képe is, IPS, jó a betekintési szög, jó a súlya, kézre áll, jók az illesztések. Ami fájó pont egy picit, az maga a bekapcsoló gomb, ezt tényleg nem tették valami jó helyre sajnos. Ez azért van, mert nekem például speciál nagy kezem van ez az 5 szolos készülékhez, én csak fölnyúlok ide a bal kezemnek a mutató ujjával, és bekikapcsolom a készüléket, de hogyha valakinek kisebb keze van, ugye, akkor neki vagy kénytelen megfogni így balkézzel és ide nyúlni a bekapcsolóhoz, szóval jó lett volna mondjuk ide rakni a bekapcsoló gombot már egy ekkora 5 szolos készüléknél. Úgyhogy, de van állapotjelző LED, aminek nagyon örülök. Úgyhogy Varga Tamás voltam az itfröccs.hu-ról. Hamarosan megnézzünk mindjárt egy videóban egy olyan dolgot, hogy fölhívom az egyik SIM-et, csinálok egy hívást róla, és akkor megnézzük, hogy a másik SIM jelezze nekem, hogy engem keresnek. Ezt majd mindjárt meg is nézzük. Varga Tamás voltam az itfröccs.hu-ról, kezemben pedig a G-Smart Simba SX1-es telefonkészülék. Sziasztok!